Puszta-Szent László a Göcsej peremén, a Válicka-patak völgyében fekszik, Zalaegerszeg és Nagykanizsa között pontosan félúton. A körülbelül 600 lelkes település szőlőhegyének pompás kilátásával, szép horgásztavával, termás strandjával és számos megállásra érdemes látnivalóval kínál kellemes kikapcsolódást. A falu elnevezését egy kedves legenda alapján Szent László királyunkhoz kötik. A történet szerint a király itt menekült meg az őt üldöző kunok elől, mikor a mai temető helyén álló kolostorból egy titkos alagúton kimenekült. A feldühödött kunok erre porigrombolták az egész települést, amely így pusztává lett. A király megerősödése és győzelme után a falu újjáépült, és felvette a Puszta-Szent László nevet. A településtől nyugatra fekszik a faluhoz tartozó Válicka-puszta. Itt áll a püspöki kúria, mely jelenleg 12 fő szállóvendég befogadására alkalmas apartmanházként üzemel. A villa mellett található a Válicka-pusztai emlékpark, amelyben történelmünk rettenthetetlen zászlótartója Püspöki Grácián nyugszik, aki Budavárának visszavételekor szerzett elévülhetetlen érdemeket, hiszen 1849. május 21-én kitűzte a Szűz Máriás lobogót a budai vár ormára. A püspöki kúria mellett áll a Válicka-pusztai Nagyboldogasszony Neogót templom, az úgynevezett Pörneci kápolna. Puszta-Szent Lászlónak 184 evangélikus lakója van. A vallási felekezet első írásos emléke II. József uralkodásának idejéből maradt fenn. 1790-ből származik a körbélyegző. Ezt az időpontot tekintik a helyi evangélikusok a gyülekezet megszervezése évének. A templom 1817-ben készült el. Régészeti ásatások bizonyítják, hogy a mai falutól északnyugatra már a kora Árpád-korban létezett egy határvédelmet ellátó település. Az Árpád-kori temető sírleletei a Zalaegerszegi Göcsei Múzeum állandó kiállításán láthatók. 1969 és 1990 között Puszta-Szent László söjtőrtárs községe volt. A rendszerváltással a falunak 1990-től önálló önkormányzata és polgármesteri hivatala lett. 1991-ben avatta a község az újonnan felépült óvodát és általános iskolát. Az épületben jelenleg a környéken egyedülállóként egységes óvoda bölcsöde működik. Puszta-Szent László 2000. október 22-én vette át a milleniumi zászlót és felavatta a település milleniumi parkját, amelyben 4. Béla és 2. András szobra áll. Az 1841-es összeírás alapján a faluban az evangélikus hitvallásúak száma jóval magasabb volt, mint a római katolikusoké. Mára ez az arány megváltozott. Napjainkban a településen 293 római katolikus él. A templom 1889-ben épült, és a söjtöri plébánia látja el a szolgálatot. Deák Ferenc sógora, Oszterhuber József Puszta-Szent Lászlói birtokán töltötte a nyarakat 1855 és 1870 között. A jogász végzettségű Oszterhuber József 1821-ben vette feleségül Deák Klárát. 1833-ban építette fel Puszta-Szent Lászlói kúriáját. Deák segített a berendezésében, több bútort is vásárolt. Deák Ferenc 1854-ben eladta kehidai birtokát, és ettől kezdve a nyarakat sógoránál töltötte. Kedvelt pihenőhelye a kúria udvarán lévő 4 hatalmas vadgesztenyefa volt, az alatti padokon szokott pihenni.
Itt találkozott Tisza Kálmánnal, Nyári Pállal és Kemény Zsigmonddal, akikkel együtt készítették elő és szövegezték meg az 1867-es kiegyezés dokumentumait. A kúria egy részében ma vegyesbolt, másik részében italbolt működik. Az épület délnyugati sarkában, ahol annak idején Deák Ferenc szobája volt, 2003-ban születésének 200. évfordulóján egy emlékszobát alakított ki a település vezetése, amelyben kiállították Deák Ferenc kedvelt kertipadjának rekonstrukcióját is. Deák Klára és Oszterhuber József síremléke a Pusztaszentlászlói temetőben található. Pusztaszentlászlón 1941-ben bukkantak kőolajra a kutatók. Az olajipari termelés beindulása és a szakemberek letelepedése jelentős gazdasági és szellemi fellendülést hozott, valamint munkalehetőséget biztosított a falu lakosai számára. A háború végén a kőolaj felbecsülhetetlen értéknek számított, ezért ragaszkodott a területhez a német hadsereg és a szovjet katonák is. Az olajkutak miatt hagytak őrséget a községben. Pusztaszentlászlón a 60-as években több évig hévízes strandfürdő működött az olajtelep szomszédságában, majd bezárása után 2002-ben a település termálkutat nyitott, 2003-ban pedig megkezdődött a termállétesítmények építése. A pusztaszentlászlói Aqua Barbara termálstrandon és kempingben mindenki kikapcsolódhat és élvezheti a nátrium-hidrogén-karbonátos gyógyhatású hévíz jótékony hatását. A fedett Maci medence minden pénteken és szombaton az éjszakai fürdőzés páratlan élményével várja vendégeit. A 250 férőhelyes kemping 60 lakókocsi beállóval, egyedi víz, villanycsatlakozással, mikrohullámú internet elérhetőséggel, büfés vendéglátóegységekkel és ingyenes parkolással áll rendelkezésre. A strand mellett található a Haladás Horgász Egyesület kezelésében 2 halastó, a 6 hektáros Felsőtó és az 1 hektáros Alsótó. A tavak a település önkormányzatának tulajdonában vannak. Az úgynevezett Felsőtó pihenőstéggel, híddal, a tópartján szabadtéri színpaddal, pihenésre és étkezésre szolgáló fedett asztalokkal, padokkal, teke- és focipályával, valamint szabadtéri sütés-főzésre alkalmas kemencével várja a vendégeket. Számos rendezvény helyszínéül szolgál e pompás környezet. A strand melletti épületben pedig csoportok számára szállás lehetőséget is biztosít a település.